És rejtelmeibe avat be minket, de előtte bemutatunk önöknek egy nénit, Ica nénit, aki saját maga készít otthon tésztát. 10 éves kora óta készít tésztát a tápélyi Szanka Ilona, akit mindenki csak Ica mamának hív. Nála a tészta réteslisztből készül, és csak friss tojás kerülhet bele, más nem kell. Gondosan ügyel arra, hogy csak szabadtartású tyúkok tojását használja fel. Azt mindig figyelem, hogy 4 forma legyen, mert hogyha csak barna, vagy csak világosabb színű, hát a barnák inkább a ketrecösek, azok is jók, csak én nem szeretem tésztának, ami különböző színűek, mert az biztos, hogy kapirgáló. Fiatal korában a tészta készítés a főzés része volt. Akkor az volt a divat. És kedden péntökön volt tészta a faluban mindig, tehát nálunk itt az volt a divat. A vasárnap meg friss tésztát kellett gyúrni a csirkelevesben. Akkoriban a lányoknak nagyon fontos volt megtanulni gyúrni, az édesanyák erre gondosan ügyeltek. Ez ugyanis szükséges volt a férjhez menéshez. Hányszor Beát úrú fejbe vágott, mert azt mondta, hogy nem kerek a tésztád. Hát mit szól a anyósod? Hogy tanítottalak meg? És mit adott a jóisten? Úgy mentem férjhöz, hogy nem volt anyósom. A tésztának Ica mama szerint mindenképpen lelke van. Ha az emberfia szívvel, lélekkel csinálja, az átmegy a tésztába is. Hogy ne volna? Persze. Én nagyon szeretem csinálni. Én nem tudom, hogy miért. Nagyon munkás, de én nagyon szeretem csinálni. Csak azt bánja, hogy manapság a fiatalasszonyok nem készítenek otthon tésztát, pedig szerinte ez nem nagy feladat. Én nagyon díjaznám a fiatalokat, hogy akik otthon vannak gyesön. Biztos, hogy sok baj van a babával, én is neveltem 2, de akkor is ráértem megcsinálni a tésztát. És sokkal finomabb. A cirnametélt és az eperszalag a vasárnapi tyúkhúsleves betétje volt, az eperlevél és a zabszemtészta a hétköznapi levesekbe jutott, vagy a lakodalmas leves tésztája volt, mert az nem csúszott ki a kanálból, tanítja a tápélyi asszony bárkinek, aki szeretné megismerni az általa annyira szeretett gyúrás tudományát. Gyúrni, igaz? Itt van velünk Kis Zoltán és Bárány Réka, tanuló, akik bizony elmondják nekünk véleményem szerint lépésről lépésre, hogy mit kell erről tudni. Hogyan állunk hozzá tésztát készíteni?